Sziasztok! Kérdezzük meg Lacit, hogy ma miről lesz szó. Beszéljünk ma a szoláros órákról. Az óra beállításához húzd ki a koronát a lock pozícióból a második pozícióba, a dátum beállításához vagy a harmadik pozícióba az idő beállításához. Majd nyomd vissza a koronát. A stopperóra akár 30 percet és 60 másodpercet képes mérni. A felső gomb megnyomásával indíthatod a stopperórát, ami az alsó segédszámlapon helyezkedik el. A percszámláló pedig a baloldali segédszámlapon található. Újra megnyomva a felső gombot, megállíthatod a mérést, majd ismét megnyomva folytathatod. Az alsó gombbal nullázhatod a stopperóra számlálóit. Ha a stopperóra mutatói nem térnek vissza a nullára, például egy ütődés miatt, húzd ki a koronát a harmadik pozícióba, és nyomd meg a felső és az alsó gombokat egyszerre, amíg a mutatók nullára állnak, majd nyomd vissza a koronát. Az akkumulátor állapotát úgy ellenőrizheted, ha az alsó gombot több mint egy másodpercig lenyomva tartod. A kapacitása 3 szintre van osztva. A maximális, több mint 90 nap vagy akár 4 hónapig, a közepes, 30 és 90 nap között, illetve a minimális, ami 30 nap vagy annál is kevesebb. A kapacitor hosszú élettartamának megőrzése érdekében az órát olyan helyen tároljuk, ahol napfény éri. Tehát fiókban és szekrényben semmi esetre sem. Fontos, hogy az órát ne érje sós víz, és kerüld a hirtelen hőmérsékletváltozásokat, például a szaunát, mivel ezek károsíthatják a vízálló tömítést és az óra működését. A koronát mindig zárt helyzetben tartsd, hogy megelőzd a víz bejutását, és a dátumállítást kerüld este 9 és reggel 1 óra között.